Nem változott meg, csak az állarc hullott le. Mindig is ilyen volt a jelleme. A legtöbb csalódást nem valamilyen váratlan élethelyzet okozza. Nem azért szarik már rád valaki, akinek korábban fontos voltál, mert hirtelen pozícióba került, vagy gazdagabb lett, vagy szerencsésebbek az életkörülményei. Nem azért csalt meg és hagyott el az, akiről korábban azt hitted, hogy szeret, mert hirtelen belépett valami ellenállhatatlan kísértés az életébe. Nem azért kegyetlen az, aki korábban együttműködő volt, mert hirtelen hatalmat kapott a kezébe, hanem azért, mert ilyen a jelleme. Egész egyszerűen eddig nem volt olyan helyzet, ami kihozta volna ezt belőle. És tudom, hogy ez rohadtul fáj, de ha belegondolsz, van ennek egy felszabadító ereje. Egyel kevesebb hazugság van az életedben.